Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Örülök, hogy itt vagy, egy jó témával készültem. Mégpedig a téma ma az, hogy mivel etessünk szárazság idején a nyulainkat, és 9 tippet szeretnék nektek erre adni, 9 jó tippet. Most jelenleg augusztus 30-a van, és mint látjátok, szárazság van mindenfelé, nem csak Magyarországon, hanem itt mifelénk is. Ami fontos, hogy ettől függetlenül többen írtatok rám, hogy hogyan oldják meg az emberek ilyenkor ezt a fajta problémát, hogyan lehetne megoldani. Hát erre fogok most nektek tanácsokat adni, úgyhogy érdemes végignézni a videót, mert mindenképpen biztos vagyok benne, hogy kapsz olyan tanácsot, amivel nagyban segítheted majd a jövőben a munkádat, tehát a nyúltartást, tenyésztésedet, úgyhogy érdemes nézd végig a videómat mindenképp. És amennyiben tetszett, akkor megkérlek rá, hogy lájkold, iratkozz fel a csatornámra, ha még nem vagy csatornatag, és mindenféleképpen kérem, hogy kommentelj is, ha van kérdésed, vagy van észrevételed, vagy valamivel szeretnéd megerősíteni, amit én is leírtam, vagy elmondtam, akkor ezzel segítsd a munkámat szintén. És hát itt vagyok a kertbe, direkt lejöttem, kíváncsiságból így megmutatni, hogy tényleg milyen szárazság van itt is mifelénk. Látjátok, lucerna van vetve, ami messziről nagyon jónak tűnik, augusztus 30-án, de mikor egy kicsit közelebbről megnézzük, akkor azt látjuk, hogy igencsak foghíjas. De mindjárt mutatok egy olyan helyet is, ahol viszont nem. Tehát ugye a kérdés az, hogy mivel etessünk szárazság idején, mivel etessük a nyulainkat, 9 tipp a túlélésért. Hát először is egy tanácsot szeretnék adni mindenkinek, aki szeretné ezt elkerülni, hogy eljön az augusztus, vagy a július vége is az augusztus, és ilyen szárazság van, és azt veszi észre, hogy sajnos nem tud mivel etetni. Az első tanácsadásom az, hogy minden évben, amikor felvásároljuk a szénát, annyi szénát készletezzünk be, amennyi valóban szükséges a következő évi kaszálásig, és még plusz egy ráadás egy hónap. Tehát ha észreveszed, hogy ezt lefordítva számokba, ha tudod, hogy neked például 50 bál szénára van szükséged, kisméretű bálás szénára, ami nagyjából egy idénybe el szokott nálad menni, akkor vegyél 60-at, 10-zel többet, és akkor garantáltan, ha ilyen szárazság adódik, hogy nincsen fű, akkor tudod nyugodtan szénával étetni. A legjobb, sokan mondják azt, hogy nem lehet a nyulakat már, meg én is meséltem egy videóban, hogy nagyon nehéz a nyulakat ugye a fűszezon után átállítani a szénára. Ez való igaz, viszont az éhség a legjobb szakács, úgyhogy ha nem kapnak füvet és kapnak szénát, ott fog előttük állni, higgyétek el, ugyanúgy meg fogják enni. A második, hogy tavasszal, tehát nyár elején, ilyen május környékén, amikor rengeteg esőzés van, rengeteg esőzés. És ezt önöknek is javaslom, aki csak az idén kezdi el a nyúltenyésztést, nyúltartást, hogy mindenképpen kaszáljon annyi füvet, amikor van bőven fű, tehát szálljon rá időt, hogy tudjon belőle készletezni. Azt úgyse szabad rögtön megétetni azt a füvet, vagy azt a szénát, amit kiszárít az ember, még ha lucernából is kaszálod, hanem hagyni kell, és majd ilyenkor augusztusban elővenni. Tehát ez lenne a második tippem. És egész akkor szeptemberig neked ez nem lesz probléma. A harmadik dolog, és azért is jöttem le a kertbe, mert vessünk csemege kukoricát. Nem tudom, itt látjátok-e, bár elég nagy a fű most benne, de nekem kb. 4 sor vagy 5 sor csemege kukoricám van, és 3 sor sima hagyományos kukorica. A csemege kukoricát speciál azért vetettük, hogy ugye nagyon szereti a család a csemege kukoricát, és nem szerettünk volna érte írtó árakat adni. Éppen ezért bevetettük ezt az 5 sort, így soronként olyan 25-30 méteres sorok, és hogyha probléma van, és múltkor is volt, góréval kezdem etetni a nyuszikat. Tehát látjátok, ez a kukorica góré, amit most is mutatok nektek, ez egy jó minőségű étetőanyag, csak sokan nem tudják. Ezt onnan tudom biztosan, mert körülbelül ilyen 12 évvel ezelőtt, sajnos igen
rossz anyagi helyzetben voltunk még, hát hiszen Ukrajnában élünk, ez nem meglepő, tehát akkor is már nyulászkodtam egy jó pár éve, de jött az ősz, és nem volt pénzem, hogy szénát vegyek, vásároljak, arra pedig nem volt időm, hogy elmenjek és saját magam kaszáljak olyan mennyiségben, hogy egész térre elég legyen. És elkezdtem utána olvasgatni az interneten, és kiderült, hogy a kukorica góréja, a jó minőségű, tehát ez egy jó minőségűnek számít, ha időben levágjuk, 80%-ba annyi szénhidrátot, rostot és más sok minden vitamin tartalmaz, mint maga a lucerna. Tehát ennek a górénak az összetétele majdnem egyenlő a lucernáéval, 80%-ba. Ezen meglepődtem, persze nem így adtam oda egyenest a nyulaknak, így nagy hosszan, hanem kisboltában vagdostam, ezt elraktam térre, tehát tudom nektek most is javasolni, hogy lehet, hogy elsőre egy kicsit furcsa lesz a nyúlnak, de ha még zöldön levágjátok, és elkezditek vele lassan etetni, enni fogja, mert ízletes a számára. Főleg ez a zöld rész, csak ott meg kell késsel hasítani azt a kemény részt. Úgy fogja belőle kifelenni a közepét, mint a nyavaja. Próbáljátok ki. A harmadik, pontosabban ez volt a harmadik, a negyedik, hogy hát vessünk lucernát. Ugye látjátok, hogy itt nekem van egy háztáji részem, hát ugye Magyarországon másképp méritek a négyzetméter alapján. Most ha négyzetméter alapján akarnám felmérni, akkor ez egy 10 méter, 11 méter széles, de 10 méteren van lucerna, és vagy 50 méter hosszú, nem tudom, 500 négyzetméter. Ha lehet a hülyeséget mondtam, akkor bocsánat, javítsatok ki. Ez be van vetve ugye lucernával, ez körülbelül már 7 éves a lucerna, látszik is, hogy nem fiatal, és ennek az előnye, hogy én tavasztól megkezdem, és egész őszig folyamatosan a zöld füvet kaszálom. Tehát ezzel is megoldható egy pici előre gondolkodással az, hogy mi van akkor, amikor nem tudunk árokpartról, meg ugye nekem még szerencsés helyzetem van, mert itt van velünk szembe egy szép nagy hegy, domb, de mi hegynek hívjuk, ugye van ott is kaszáló rész, nagyon jó fűvel, illetve még szerencsésebb helyzet vagyok, mert a kertem végében is van egy nagy hatalmas mező, ahol már vannak veteményes részek, de mégis vannak olyan részek, ahol lehet menni kaszálni. Úgyhogy számtalan ilyen hellyel vagyok körülvéve, csak idő kell rá, és energia, és meg tudom oldani a füves részt. Még egy fontos dolog, ugye a lucernával előre gondolkodunk, és az egyik legjobb befektetés, mindenkinek tanácsolom, hiszen egyszer felszántod a földet, legyomírtóztad, elvetetted, legyomírtóztad, és a következő 7-10 évben ez neked gyönyörűen hozni fogja a termést, és a legjobb a nyúlnak. Nem kell várni, hogy nagy legyen, folyamatosan kaszálható, mert minél többször vágod a lucernát, annál jobban nő. Na most emlékeztek, volt egy olyan videóm, hogy a nyúltenyésztés extra haszna. Tehát ha nincs csatorna rendszer a szennyvíz elvezetésére, valószínű, hogy van neked is ilyen szennyvíz gödröd derítővel, vagy derítő nélkül, és ugye javasoltam, hogy használjunk hozzá mindenképpen baktériumot. A baktériumot rá lehet kérdezni, hogy miért használok, számomra nagyon bevált, gyönyörűen lebontja a zsiradékokat, lebontja az összes ilyen káros anyagot, és szinte hófehér víz jön ki, vagy nem is hófehér, bocsánat, átlátszó víz jön ki, mutattam is egyszer a szennyvízcsőből, és én azzal szoktam a trágyát locsolni. Viszont most a nagy szárazságban úgy döntöttem, hogy a lucernát is meglocsolom, csak nem álltam itt és nem locsoltam úgy, mint kellett volna, ilyen 7000 liter szennyvizet nyomtam rá a lucernára, és nézzétek meg a különbséget, hogy milyen itt, ahol érte a víz. Nézzétek, mint tavasszal, pont ugyanolyan sűrű, és kijött ugyanúgy a gyermekláncfű, minden egyéb más fű is. És mi a különbség a között, ami nem kapott ebből a szennyvízből? Én úgy gondolom, a videó teljesen jól visszaadja. Egy ilyen 30-40 négyzetméteres területet locsoltam be ezzel a szennyvízzel, és ugye vártam rá majdnem egy 2 hónapot, vagy egy hónapot, mire lekaszáltam, mire elkezdtem étetni, tehát garantáltan, és a nyulaknak semmi baja nincsen tőle.
úgyhogy nyugodtan ezt is tudom javasolni, használd fel azt, tedd hasznossá magadat, ami van a ház körül. Na most, ha nem akarsz csemege kukoricát, mert úgy gondolod te azért nem szeretnél kapálni, meg ilyesmi, akkor sima hagyományos kukoricát, mint ami nekem ott van a végében, ugye majdnem 3 méter magasok, akkor vesd be azzal a kertedet, mert ez dupla haszon, hogyha sima kukoricával veted be. Egyrészt ugye magát a górét fel tudod használni etetésre, és olyat használj, olyan kukoricát, ami ugye hamar érik. Második az, hogy mikor letörted róla a kukoricát, azt egész télen etetheted a nyulaiddal lassan felfele, mert télen ugye adhatunk a nyulaknak azért, ha nem is nagy mennyiségbe, de adhatunk nekik kukoricát. A hetedik dolog, hogy amit én is szintén csináltam a kezdet-kezdetén, vessük be a kertünket takarmányrépával. Annak idején mi úgy csináltuk, amikor volt krumpli is, akkor minden második sor krumpli közé bizony, hogy vetettünk répát, minden 3 lépésnél kiszórtam ilyen 3-4 magot, és mivel jó volt a föld, ugye akkor is ráment a trágya, így volt úgy, hogy egy ekkora területen körülbelül egy ilyen tonnányi takarmányrépát tudtam betakarítani. És a takarmányrépának az előnye, hogy ilyenkor a nagy melegbe is adhatod a nyúlnak, de nem a takarmányrépát adtam ilyenkor, hanem az alsó leveleket. Az alsó levelek a takarmányrépának elkezdenek lefele állni. Amíg tiszták voltak, én azokat letépdestem, és ahhoz szoktattam hozzá a nyulakat, gyönyörűen ették, és minden napra volt belőle a legnagyobb szárazság idején. Tehát szép lassan hozzászoktattam, egy kis répát is kaptak, és nem volt megint csak probléma, hogy mivel etessek. De erre gondolkodni kell előre, tehát ehhez az kell, hogy előre tervezd meg a következő évedet, hogy tudjad, hogy mit is akarsz csinálni, és hogyan csinálod. A 8., hogy tehát mit adhatok még a nyúlnak, ugye ha ezek mind egyik se adott, mert tételezzük fel, hogy nincsen kerted, nem tudsz lucernát bevetni, nem tudsz répát ültetni, nem tudsz tengerit se, akkor van még olyan lehetőség, hogy ha van almafa a közelben, vagy van almás, vagy gyümölcsös. Persze az, ami nincs agyon permetezve, hanem ismered a gazdát, vagy esetleg a sajátod, akkor mehetsz oda szépen, zsenge vadhajtásokat lehet a nyúlnak vágni, hogyha nem volt permetezve. Nagyon szereti. Emellett az akácosból zsenge ágakat, leveleket lehet hozni, szintén etetheted a nyúllal, májvával, pázsitfűvel, csicsóka levele, fodros lórom, kövérporcsin, kapor, csalán. A csalánnal csak annyit kell tenned, hogy mikor letépted, akkor kesztyűvel legyen kezed, és akkor vagy taposd meg, vagy pedig akkor úgy jó moncsád össze a kezeddel, és nem fogja csípni a nyúlnak a száját, imádni fogja, főleg a fiatal. És arról nem beszél, hogy a családnak rengeteg jó, hasznos tulajdonsága van. Mellette paréj, lórom, eperfa levele, ugye nekem is van itt egy hatalmas eperfa, úgyhogy nyugodtan ezt is tudom etetni, sőt etettem is egy időbe, fűzfa levele, nyárfa levele, akácfa levele, sőt szőlő. Nem tudom, kinek van még szőlő, nekem van az udvaron, a szőlőnek a zsenge leveleit szintén lehet etetni a nyulakkal. Ezen kívül cickafark, vadgesztenye érettermése és a mak érettermése. Tehát újra összefoglalnám ezt a 9 pontot röviden és tömören. Tehát először is mindenképpen készletezzünk annyi szénát előre a nyulaknak, előre gondolkodva, hogy kitartson a száraz időszakban is. Ha ezt nem tudod megvalósítani, akkor a második pontként ezt tanácsolom, hogy tavasszal, amikor van bőven fű, akkor kaszálj, és pont azért kaszálj, hogy legyen mihez nyúlni az augusztusi időszakban. A harmadik, hogy vessünk a kertbe csemege kukoricát, és annak a szárát fel tudjuk étetni a nyulakkal. A negyedik, hogy vessünk lucernát, ugye ez mindenképpen hosszú távon kifizetődő. Ha nincs csatornarendszer, ez az 5. pont, akkor mindenképpen javasolt a lucernát is ezzel locsolni, tehát maga a szennyvízzel, de megfelelő baktérium kezelés után és megfelelő várakozási idő után természetesen. A 6., hogy vessünk sima kukoricát, hiszen ennek a
kukorica csövet is meg tudjuk étetni a nyulakkal, egész télen étethetjük, hogyha bőségesen vetettünk, és a szárat is, csak ne feledjük el, hogy a szárat azt fel kell szépen hasgatni. Ezen kívül vessünk takarmányrépát, ilyenkor a téphető leveleiből, hiszen ilyenkor már gyönyörű levelei vannak, nyugodtan etethetjük a nyulainkat, természetesen betartva szigorúan az új kaja hozzászoktatási szabályokat, plusz ugye akár a répával is etethetjük a nyulainkat, tehát és mellette a zab kiváló. És hogy mit adhatunk még, ugye a nyuszi nagyon szereti az akácfavirágot, az akácnak a levelét ágastól, a lucernaszénát, vagy a lucernát zöldön, vadgesztenyét természetesen, csak a belüljét, a szőlőnek a levelét, minél zsengébb leveleit, szárastól, természetesen a takarmányrépát, leveleit, a pázsitfüvet, nyárfának a levelét, a májvát, nagyon sok helyen megtalálható, makkot is érdemes szedni, főleg télen nagyon szeretik. Lósóska, nagyon sok helyen minden kertben van. Kukorica, csemege kukorica, ipari kukorica, szára is. Paréj, vagy kövérporcsin, bocsánat, fűzfalevele, eperfának a levele, és maga az eper is ágastól, csicsóka, cickafarok, és végül, de nem utolsó sorban, alma és almának Hát remélem segítettem zsengéje, ezzel a rövid ágai. videóval, mivel igyekeztem mindent összeszedni, minden tudásomat, és utána is olvasgattam, plusz amit én is már használtam, tapasztaltam, hogy minden segítséget megadjak nektek. Ha tetszett a videó, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, és lájkold az oldalamat, nézzétek meg, közben belinkeltem, hogy milyen szép helyen lakok. Ez a Beregszász, ugye azért vagyok beregszászi nyúltenyésztő, mert Beregszász városában születtem és itt élek. Úgyhogy köszönöm szépen, hogyha néztétek a műsoromat, köszönöm szépen, hogy velem voltál. Kérlek, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és legyetek csatornatagok. Sziasztok!